Let there be peace and love to all beings. Welcome to Satsang. Legyen béke és boldogság minden élőlény számára a világon. Üdvözöllek titeket Satsangon. The most precious relief, do you hear me? Hallotok? The most precious relief A legnagyobb megkönnyebbülés is the moment of giving up the belief you are someone, somebody. A legnagyobb megkönnyebbülés az feladni azt a hiedelmet, hogy valaki vagy. Imagine when there is nobody, is there any search, any problem, any opinion? Képzeld el, hogy ha nincs ott senki, akkor van ott bármifajta keresés, probléma, vélemény. Opinion. Nothing is there. Nincs ott semmi. What a peace. Micsoda béke. So, what is to be done? To question the belief you sit on. I am born. Mi a teendő? Meg kell kérdőjelezni azt a hiedelmet, hogy én megszülettem. This is never questioned. It's taken for granted, and it is exactly there that which so-called veil who you are just now. Ezt sosem kérdőjelezzük meg, mindig biztosra vesszük. Pont itt kezdődik az a fátyol, ami elrejti a valós önmagad. Can you utter anything without first grasping the thought of I? Ki tudsz-e bármit mondani anélkül, hogy előtte megragadnád az én gondolatát? I wake up means the body and the mind wakes up. Wake up. Felkelek. Ez azt jelenti, hogy az elme és a test felkel. I go to sleep. The body and the mind go to sleep. Aludni megyek. Azt jelenti, hogy a test és az elme tér nyugovóra. The same for all stages of life. I rises. I is fed on the conviction I am the body and the mind. Az élet minden szakaszára igaz. Az én felmerül, és az ént táplálja az a meggyőződés, hogy a test és az elme vagy. And the body and the mind are in time. A test és az elme időbe vetett. So they can conceive and experience things only in time. Megtapasztalni és felfogni bármit csak időben tudnak. They may suggest eternity, the beyond. Lehet, hogy sugallhatják az örökkévalót, Still in time. vagy azt, ami ezen túl van, de mindez még mindig időbe vetett. It is experimentable. Megtapasztalható. So there is always the experiencer, the I, who is fed by experiences. És mindig ott van maga a tapasztaló, akit a tapasztalatok táplálnak. Az én. So it will not be through experiencing
not be through the body and the mind that one realizes himself. Sem a tapasztalatok, sem a test, sem az elme nem vezet a felismeréshez. It will be in dedicating, I say half a minute, a split second, what to say, a sharp moment, a blink of an eye, giving up everything. Egy fél percre, egy másodperc töredékére, egy szempillantásra, mindegy, mit mondok, annyi kell, hogy ennyi időre adj fel mindent. And if you can hear what I just said, everything means even that you think you are. És hogyha meg tudod hallani a szavaimat, akkor minden egyértelmű lesz, még az az én természete is, akinek hiszed magad. For that, of course, you have to get this urge and this fire to free yourself or to be who you are. Ehhez kell egy belső tűz, egy szomjúság ahhoz, hogy ezt a szabadság iránt, hogy rájöjj arra, hogy ki vagy valójában. And you need the finger which indicates how it's possible. És kell egy új, ami arra mutat, hogy mindez hogyan lehetséges. And you need a quality, the persistence. És kell egy erős elhatározás. Don't be fatigued, don't be despaired by all your attempts. Ne fáradj el, ne engedd, hogy elkeserítsenek a hiába való próbálkozások. The self-realization is priceless. Önmagadra való ráismerés az felbecsülhetetlen. It's who you are just now, when you just allow the self, who you are, to shine by itself. Már most az vagy, hogyha megengeded, hogy az önvaló önmagától ragyogjon. If it is not clear, please ask. Ha valami nem világos, kérlek kérdezzetek. We never know when the fire, the urge, the opportunity to dedicate this moment come again. We never know. Sosem tudhatjuk, hogy mikor lesz jelen megint ez a szomjúság, ez a belső tűz, ez a sürgető vágy a szabadság iránt. And it doesn't take time. Only your mind makes the postponement. És nem kell hozzá idő, egyedül az elméd az, ami halogat. It's like the Indian example of a rope and a snake. How much time it takes to see suddenly what you took as a snake? Oh, it's a rope. No time. Akárcsak az indiai kígyó és kötél példázat, mennyi idő kell ahhoz, hogy felismerd, hogy amit kígyónak hittél, az valójában csak kötél. Mennyi idő kell hozzá? Semmi idő. You just need to want to inquire what is it exactly, inquiry, investigation into the I. Csak egy nagyon erős vágy kell, egy kutatás az én iránt. And someone who tells you it's a rope. Don't mistake, it is a rope. És You are yourself. Don't mistake yourself for a body and a mind. És kell valaki, aki azt mondja, hogy ez csak egy kötél, ne tévezd össze mással. Kell valaki, aki azt mondja, hogy az én, a test és az elme, azzal ne tévezd össze magad. And in this case, can you say that there was ever a snake? És ebben a példázatban mondhatjuk el, hogy volt ott bármikor is egy kígyó?
It was an illusion, Egy illúzió volt, hallucination. halucináció, Some beliefs. egy hiedelem. So instead of going to through indirect ways, rather understand, be clear that it is the rising I thought which has to be questioned. It's the root of all this creation. Mindenféle közvetett kerülőút helyett értsd meg azt, hogy a felmerülő én gondolata az, amit meg kell kérdőjelezned, ez gyökere minden egyébnek. The root cause, they say. Ez a fő oka minden más illúziónak. It comes from who you are, it finishes or disappears in who you are. Who you are is absolutely independent. Onnan bukkan fel, és oda is merül el, ami te vagy, ahol te vagy valójában. Ami valójában vagy, az független, érinthetetlen. That's why the realization of the self cannot be an accomplishment. Ezért van az, hogy az önvalóra való ráébredés nem lehet egy eredmény. It cannot be the result of some practice. Nem lehet semmilyen gyakorlás vagy gyakorlatnak a következménye, eredménye. Of course, because there is such a rooted belief that I am what I think I am, then there is a kind of rooting out through negation. I'm not this. Whatever I see, I am not. It's a counter practice. Az én gondolata annyira mélyen gyökerezik, hogy persze gyakorlatnak tűnik a felszínen ez a tagadás, hogy én nem vagyok ez, én nem vagyok az, de ez egy ellengyakorlás. In fact, all that is part of the illusion. Valójában mindez az illúzió része. Who you are is just here now. Aki vagy, az itt van és most van. Don't think about it. Ne gondolkozz erről. Only the doubt keeps you in time, Csak a kételj tart az időben, or the conviction. vagy a meggyőződés. Is it worth? Megéri megtartani?
Yes. I can make my body rest, but I feel that I can't make my mind rest. It's hyperactive. And I don't grab the thoughts, they grab me. A testemet meg tudom nyugtatni, de az elmémet nem. Az elmém hiperaktív, és nem én ragadom meg a gondolatok ragadnak meg engem. That is the experience of everybody. Mindenkinek ez az They think élménye. so. You think so. You are a victim of your mind. Ezt hiszed, So hogy az elméd spoke? áldozata vagy. Who spoke of the mind? Ki beszélt az elméről? Who spoke? Ki? I. Én. I had to rise, you had to grasp it, and then he suggests you this very painful idea. Kellett, And you hogy, believe in it. kellett, hogy felmerüljön az én, aki megragadja ezt a gondolatot, ezt a fájdalmas gondolatot, és te hiszel ebben. And you believe in it because you have not questioned the so-called reality of I. Hiszel ebben, mert nem kérdőjelezed meg az én úgynevezett valóságát. Is there a I possible left alone when you don't attach anything to it? Van-e olyan Tell én? me. Lehetséges, hogy létezik-e olyan én, ami akkor is jelen van, amikor nem ragadsz meg semmit. So now you said the thought I say or I think or I feel that you didn't tell, you said it immediately the conclusion, but I feel, I think that the thoughts are catching me. Yeah? Nem így mondtad pontosan, ez az én konklúzióm, hogy a gondolatok kapnak el, ragadnak el téged. So now I would like you stay with I alone and you don't catch for just a moment together anything. Forget about what you said. Szeretném, ha most csak az énnel maradnál, és nem ragadnál meg semmit, felejts el mindent, amit mondtál. And stay as I alone. És maradj csak, mint én. What happens? Mi történik? Come here, I have to see your face. Gyere ide, szeretném. Látnom kell az arcodat. You see, whatever I say, don't take it as an information. Bármit mondok, ne úgy vedd, mint egy információt. Just follow the indication. Csak kövesd az útmutatást. I think that my thoughts grasp me. Azt gondolom, hogy a gondolataim megragadnak Okay. engem. You started that belief because you grasp I. Azért kezdted ezzel a hiedelemmel, mert megragadod az én. That's the platform. That's Ez az the alap. first step of the creation. Ez az első lépés I am a terem. creature. I am a human being. I am born. Ez az első lépés a teremtéshez. That I say, I am a slave to my thoughts. Én vagyok egy emberi lény, én vagyok valaki, én a gondolataim rabszolgája vagyok. Now I want you to see if it is the truth forever or if it is just an experience which can come this way and can go. Szeretném, hogy megláss, hogy vajon ez az igazság, ami mindig így van, vagy ez csak egy élmény, ami felbukkan és eltűnik. So, I think so. You remove the think so. Stay as I alone. Alone.
Én így gondolom, a gondolom szót távolítsd el, és maradj csak én. When you can't, you tell me what happened. Ha nem sikerül, mondd, hogy mi történik. I feel I'm making an effort. It doesn't matter. Erőfeszítést Why do you go teszek. to your feeling? Again a thought. Miért mész az érzéseidhez? I Ez is say- egy gondolat. Keep quiet with I alone. Maradj csendben, egyedül az énnel. Because whatever you spoke of thought, now you speak of feeling. I want just to see that, to show you that you are binding you to whatever passes. Az előbb gondolatokról beszéltél, most érzésekről. Szeretném neked megmutatni, hogy bármi, ami felmerül, az megköt. Because you believe there is a value there, that there is a reality there. Azért van ez, mert azt hiszed, hogy ott van valamilyen érték, egyfajta Stay valóság. as I alone. Tell me next. Maradj csak I én. alone first. Csak én. What's going on? I don't know. Mi történik? Better. Nem tudom, ez sokkal jobb. Already I don't know. Quite good. Ez elég jó. Now it's a bit too much food for the I. I said I alone. Ez még mindig túl sok táplálék az énnek, maradjunk csak az énnél. Sometimes nothing, sometimes overpowered. Yes. And we pass our life into sometimes overpowered or agitated, and sometimes nothing is there. We pass our life into this and that. Néha semmi, néha egyszerűen elárasztanak a gondolatok. Így éljük az életünket. Néha semmi, néha minden. So this I, taken for something, I am a body and mind, cannot do otherwise than going here and there, and here and there, and one suffers or searches. És az én, a meggyőződés, hogy én a test és az elme vagyok, ez nem tud más tenni, mint egyik végpontból a másikba menni, és mindez alatt történik a szenvedés. So the direction is from where I come. Az az irány, hogy azt kutasd, honnan jön az én. Alright. Ki vagyok én? If I speak of I already objectify. Who am I? From where this objectification comes? Ha felteszem a kérdést, ki vagyok én, akkor már tárgyasítom ezt az ént, de honnan jön a kérdés? And you keep quiet there. Don't objectify again. You keep quiet there. Maradj ott csendben, és ne csinálj egy tárgyat az énből. Every time, each time, you dedicate a moment to that direction. Időről időre szállj egy pillanatot erre az irányra. Okay? Thank you. Yes, please. Az előbb volt egy pillanat, ami sajnos már elmúlt, de annyira bedobogott a
szívem és a lelkem, és még mindig így lüktet, hogy azt éreztem, hogy ez az a pillanat, amikor ide ki kell ülnöm. Just a moment before I had a moment, it passed, but I felt that my heart was beating hard, my spirit, my heart was beating really fast, and I felt that this is the moment when I have to come and sit here. Az futott át rajtam, hogy van a semmi, ami valahonnan jön, van a semmi, amiben megy, és hogy ez az egész egy ilyen halhatatlan valami. It crossed my mind that there is nothing which must come from somewhere and it goes towards nothing, and this whole thing is something that is permanent, that cannot die. That something is who you are. Ez a valami az, ami te vagy. Don't objectify it as a concept. You keep quiet there. Ne csinálj ebből egy tárgyat, egy koncepciót, csak maradj ott csendben. Don't describe it anymore. Keep quiet there. Ne írd le, maradj csendben. Az a baj, hogy annyira jó pillanat volt, hogy most már érzem, hogy tapadok hozzá, vagy így ragadnék hozzá. The problem is that it was such a good moment that I feel becoming to be attached to it. But if it is a moment, it's not who you are. Ha ez egy pillanat, akkor ez Igen, nem az, igen. aki valójában vagy. So don't get attached to what anyway will pass and will make you suffer if you cannot go back there. Ne ragaszkodj semmihez, ami elmúlhat, mert ha nem tudsz visszamenni, akkor szenvedést okoz. Who you are is right here now. Igen. When you don't even speak of nothingness. Ami vagy, az itt van és most van, akkor is, hogyha nem beszélsz semmiről. When you don't even consider if your heart beats or not. Amikor nem is veszed tudomásul a szívdobogásodat. All those experiences and all those descriptions, they come from you. Keep quiet where you are, where they come from. Ezek az élmények, ezek a leírások belőled jönnek, maradj csendben ott, ahonnan ezek származnak. And the moment you are aware, oh, I'm not keeping quiet, I feel I lose myself, just go back from where this thought comes from. It's just a thought. És bármikor azt érzed, hogy ezt elveszíted a csendet, akkor menj vissza oda, ahonnan ez a gondolat származik. Menj vissza. Persistently do that. Légy eltökélt. Okay. Very nice. Good you came? Nagyon jól kijöttél ide. Yes, please. Bár sokszor hallottalak már, szeretnék egy-két dolgot tisztázni. Though I've heard you many times, I listened to you many times, I'd like to clarify a few things. Természetesen. Tehát aki vagy ami tapasztal, az az elme. So what or who experiences is the mind. Is I in the shape of the mind or the body? Depends. Az Yeah. én, az elme, vagy a test alakját Yeah. öltve. Yeah. Igen. És aki rálát erre a tapasztalásra, vagy erre az elmére, az kicsoda? And who is aware of this process of experiencing? Remain where who finishes. Maradj ott, ahol a ki véget ér. That's who you are. Az az, aki vagy valójában. Tehát Don't go back to the mind. Nem menj You vissza az spoke elmébe. of the mind. Then now wait. You spoke of the mind. Az elméről beszéltél, And then
Very good. You spoke of what could be aware. És nagyon jó, utána azt kérdezted, hogy mi lehet ennek a So I tudatában. give you another answer. Egy másik választ adok. The reply is, who is aware? It's your own self. Go. Keep quiet there where this who ends. Ki van tudatában a valós önmagad? Do it now. Do it now. Otherwise, again you will jump in your mind. Again you go down to your belief of the mind. És állj meg ott, ahol a ki véget ér. Tedd meg most, különben újra visszaugrasz az elméhez. So, you ask me, but who is aware of all this? Megkérdezed, hogy ki van mindennek tudatában. Find out yourself. It's who you are, but find out in keeping quiet when your question, who is aware, disappears. A válaszra neked kell rájönnöd. Persze az van tudatában, aki valójában vagy, de addig keresd, amíg nem merül fel a kérdés, hogy ki van ennek tudatában. Hogy addig maradj csendben. Jó. Ez azt jelentheti azt, hogy tulajdonképpen a figyelmemet oda arra a valamire vagy valakire fordítsam, aki tudatában van ennek a tapasztalásnak? Does it mean turning my attention to that or to that who But is do aware? it. I told it to do it. Then Azt you mondtam, will know. Tedd meg, és akkor tudni fogod. If you don't do it, how can you know? Hogyha nem teszed meg, akkor hogyan? Akkor nem is tudhatod meg. De akkor ezt tegyem meg. So this is what I shall do. Turning my attention to that who or No, that. no, it's too complicated. Ez így már túl Ask komplikált. again. Who is aware? Ask again. Kérdezd meg még egyszer, ki van tudatában. Tell loudly. Who is aware? Hangosan And you kérdezd keep meg. quiet when the question is finished. Hangosan kérdezd meg, és maradj csendben, amikor vége a kérdés. Ki van tudatában ennek a tapasztalásnak? Who is aware of this experiencing? That awareness is who you are. Sometimes it's aware of something, sometimes it's aware of nothing, but it's always awareness. Awareness is who you are. Ez a tudatosság vagy te, néha tudatában van valaminek, néha So, semminek the nincs a mind- tudatában. The mind is asking, who is aware? Az elme megkérdezi, ki But van tudatában. it is the mind who comes from awareness. De az elme a tudatosságból bukkan fel. So, that question, let it go back from where it comes and keep quiet. Ez a kérdés, ez kerüljön oda-vissza, ahonnan jön, ahonnan származik, és maradj csendben. No other answer. No other answer will do. Because they are mental answers. Semmilyen válasz, semmilyen más válasz nem lesz megfelelő, mert ezek mind elmebeli válaszok. De tulajdonképpen az elmém fordul, tehát az elmém teszi fel ezt a kérdést. Az elmém fordul ezzel a kérdéssel igen, az elmém teszi fel ezt a kérdést. So, but my mind utters this question. Yes. You are searching. Igen, keresel. Yes. You are searching, so your mind starts to be aware of many things. Oh, you experience this, you experience that, and now you are suddenly conscious that
But who is aware of all this? Very good question of your mind. Ez persze az elméből jön ez a kérdés, keresel és új élményeket tapasztalsz, tudatában leszel ennek annak, és felteszi az elme ezt a kérdést, hogy de álljunk meg, ki van ennek a tudatában, és ez egy nagyon jó kérdés. It's a very good question because when this question ends, this is the answer. Ez egy nagyon jó kérdés, mert amikor ez a kérdés nem merül fel, ez a válasz. And keep right there. És maradj ott csendben. Again and again and again and again till self-realization, your own self, reveals itself. És maradj ott csendben egészen addig, amíg az önvaló magára ébred. Ez a csendben maradás, ez azt jelenti, hogy tulajdonképpen megpróbálok folyamatosan csak erre a vagy erre figyelni, és semmi egyébre. Being silent means paying attention only to this and to nothing else. Don't speak of silence. You are disturbing silence, asking about silence. Ne kérdezz a csendről, zavarod a csendet azzal, hogy kérdezel róla. Because it is your mind who wants to grasp, to understand who you are. It's impossible. I tell you, I will repeat it again and again, up to my graveyard. You can write on. The mind will never do it. You stop thinking, stop thinking. Az elméd akar megragadni valamit, Then felfogni, keep quiet. de egyszerűen nem képes rá. A sírkövem, a halálomig fogom ezt ismételgetni, a sírkövemre is rávéshetitek. Az elme nem képes rá, az elme ezt nem tudja megtenni, maradj csendben. Then realization will dawn on you. És egyszer csak megtörténik vele No other way. a felismerés, nincs más út. Otherwise, you see, you will go from birth to death, endlessly seeking, searching the end of this cycle, searching always somewhere in the mind. Ellenkező esetben születéstől halálig, aztán megint születéstől halálig egy örök körforgásban folytatod a keresést, keresel valamit az elmében. This is not the way. De ez nem erre vezet az út. Ezt értem, csak még ezt nem tudom, vagy valahogy nem sikerül. I understand, but I cannot do it. Why? I cannot. It's also a concept. Ez is csak egy koncepció. Igen. Miért nem tudnád? You have not to do it, you are already it, it's too late. Nem kell megtenned semmit, már elkéstél, mert eleve önmagad vagy. But your mind wants to grasp it, you see? De az elméd akarja megragadni. Leave it alone. Let him take care of this. Hagyd az elmét Not magára. of your realization. Legyen más dolga, ne a felismerés.
That's much better. Sokkal jobb. If there is anything which still troubles you, at any time you can still tell. Because you see, you have to demystify that mind. Ha bármi zavar, akkor nyugodtan mondd el bármikor, demisztifikálnod kell ezt az elmét. You have to know that whatever comes and goes, it's not real. Tudnod kell, hogy bármi, ami jön és No elmúlik, way nem out. valós. Nincs kiút. Yes, please, could you come? Előre jönnél? With the dog if you like. Akár a kutyával. My question is, what is the self? Where is it? The self? What is the self? Ah, Az a kérdésem, mi az önvaló? I don't know. it's who you are. Aki valójában vagy. So you will never know it. Listen. You will never know it. Hallgass rám, You sosem will not fogod feel it. megismerni. Nem fogod érezni. You cannot sense it. Nem fogod érzékelni. You are at peace. It's who you are. Békében vagy. Ez az, ami valójában vagy. All other experiences, it comes, it rises from there. Minden egyéb élményed innen származik. Why there are experiences from there? Because Don't listen to the mind. okay, Miért jönnek élmények? Ne hallgass az elmédre. It will not help you. Nem fog segíteni. You see, whenever you ask a question, then you give value to the question. Bármikor felteszel egy kérdést, értéket tulajdonítsz And there is a no kérdésnek. valuable answer to the mind És az elme számára nincsen elég értékes válasz about the self. az önvalóval kapcsolatban. okay. Quiet. Maradj csendben. Oh la la. Ooh la la. Thank you. Yes, please. Én szeretném Adam, maybe you give this for others? Én egy olyan dologgal szeretnék most előállni, ami számomra egy nagyon fontos dolog. Én nem ismertelek téged, nem is tudtam eddig róla. Papaji tanítását is fél éve tudom, ismerem, de akkor úgy berobbant az életembe. Én 15 éve egy indiai élőmester tanítványa vagyok, és ő a meditációt tanította. Számomra ez volt. Okay. I want to present you with something that is very precious to me. I just came to know you not long ago. I was presented with the teachings of Papaji just half a year ago, and I am a disciple of an Indian master of meditation I've been a disciple for 15 years. May I know the name? Ki ez a mester? Ez az indiai Satrajinder Singh. Satrajinder Singh. Számomra ő egy kiváló ember. For me, he's an outstanding person. De amikor megismertem interneten Papaji tanítását, az úgy robbant a fiam által. Ők már évek óta az ő tanításából szinte élnek, léteznek. I got to know Papaji's teachings through the internet half a year ago through my son, and it just exploded into my life. És egész eddig igazából nem éreztem hiányát, hogy érdeklődjek is iránta. And until
I found out about it, I didn't feel any lack or any És most interneten láttam egy szacangját, és hát szó szerint berobbant az életembe, mert ő azt kérdezte, hogy ki az, aki meditál. And I saw one of his satsang on the internet, and it really exploded in my life, and because he asked on that satsang, who is the meditator? I wanted to ask you. Ezt akartam megkérdezni. És azóta próbálom állandóan nézni interneten az ő tanítását, és azt is szeretném kérdezni, hogy azt a megszabadulást, amit ő ígér, mert most már éreztem, hogy nekem ez egy nagy hiány az én életemből, hogy interneten keresztül az ő tanítása által lehetséges ez. And since I heard his teachings, I try to follow him on the internet as much as possible, and since I heard his teaching, I have a desire for the freedom he offers, and I want to ask whether it is possible to attain it through the internet. You will realize it without means, Without means? without tools, without means. Eszközök nem kellenek a ráismeréshez. And you can realize it just now, the moment you really ask this question. Most is felismerheted abban a pillanatban, hogy igazán megkérdezed, igazán felteszed ezt a kérdést. Who is the meditator? Tell me. Mondd el nekem, ki meditál. Hát most már bízom benne, hogy nem én. Now I hope that it's not I. I hope it's not Én I. remélem, hogy nem az én vagyok. You are caught, my dear. You are caught. Elkaptalak. I. Én. Okay. Igen. I meditate Igen. and I hear who is the meditator. So ask once. Once means now. Én meditálok, és én teszem fel a kérdést, hogy ki a meditáló. Kérdezd meg magadtól. Most. Egyszer tedd fel a kérdést. Most. Ask who am I. Kérdezd meg, ki vagyok én. Keep quiet there. Ott maradj csendben. A csend. Silence. Don't repeat it. Be that. Be that. That is real meditation. That is real peace. That is who you are. Ne ismételd meg. Keep quiet. Maradj csendben, ez az igazi béke. Az igazi meditáció. And don't meditate something else. Be Semmi. that. Be that. Semmi máson ne meditálj, légy az. Igen, most nagyon érzékeltem azt, amiről Papaji beszél, hogy semmi, nem kell, semmi nem. Semmi nem? Semmi, nincs szükség semmire, semmi. Now I sense very intensely what Papaji talks about, that there is no need for anything. Yes, not better very than true. sense. Just be it. You don't need to sense now. Még érzékelned sem kell. It's because you Légy sense az. that who is the meditator was the indication for you. So now do it. You don't need to sense. Be it.
Ne érzékeld, légy az, ez csak egy útmutatás. Légy az, ne érzékeld. Nem érzek semmit, csak egy üres. I don't feel anything but a nothingness. It's An perfect. empty. Perfect. Don't make it a something. Perfect. Tökéletes, ne csinálj belőle valamit. Valamit azt az elmém az csinál, igen. Yes, my mind. Yes, definitely my mind turns it into something. Egy lelkiismeret furdalás, Keep mintha Keep quiet. azt a mesteremet valamiképpen elhagynám. I feel remorse about leaving my Keep previous quiet. master. Keep Maradj quiet. csendben. I know. Tudom, maradj He csendben. brings you here. You have been faithful to him. Be very grateful. And now it is your birthright to free yourself, which is now. Hűséges voltál, és hálás lehetsz, ez hozott ide, de veled született jogod a szabadság. Maradj Thank most him. csendben. Make a puja for him. Thank you very much. Mondj el egy mantrát. Thank you very much. Now Köszönd meg I neki, go for freedom. de mondd azt, hogy most a It's your szabadság után birthright. megyek. Ez a veled All született this was jogod. for this moment. Ez az egész emiatt a pillanat miatt volt. Köszönöm szépen. Yeah, köszönöm. Igen. Többször megtapasztaltam azt, hogy vannak gondolatok vagy sugallatok, amik nem az elméből jönnek, hanem így a csendből. Hogy csendben vagyok, és így egyszer csak megjelenik. Many times I've experienced that there are suggestions that do not come from the mind, but they come from the silence. What comes? Doesn't come? Suggestions. Ah, yeah. Okay. They come from the silence out of thin air. Erről tudnál beszélni valami? Could you tell me something about it? This silence you speak about is in your mind. A csend, amit most leírtál, ez az elmédben van. All this noise, Mindez a zaj, it's in your mind. ez csak az elme. Who you are may be silence, but you cannot even speak about it, otherwise you have a concept. Lehet, The hogy, mind touches it. hogy aki valójában vagy, az csend, de hogyha kimondod, akkor már egy koncepció lesz, amit az elme megragad. But right, your mind comes from who you are. De valóban az elme abból származik, aki vagy. It's created from there. It disappears there. Ott teremtődik meg, és oda is tűnik el. So, what's the question now? Most mi a kérdés? Maga a teremtés, tehát hogy hogyan teremtek. The creation itself, how do I create? Like this, Így. in believing that how is real and then everything comes. Like this. Úgy, hogy azt hiszed, hogy a hogyan teremtek igaz, valós, pontosan így történik. That's how you realize who you are, from where all this creation comes from. When you go back to
to the source from its rising, from where it rises. Úgy tudsz ráébredni valós önmagadra, hogy visszamész oda, ahol a kérdés forrása van, honnan származik ez a hogyan teremtek. That Az you én. really are, you see. Ez az, ami valójában vagy. You are not only a creator. Nem csak a teremtő. It's an aspect of you. Ez önmagad egy aspektusa csupán. That's why one suffers, you see. That's why one searches something else. Where is the truth of things? Because he takes himself for somebody. He separates himself from where he is. Innen származik a szenvedés, az elkülönüléstől, önmagadtól való elkülönüléstől. And that separation is to believe you are somebody. És ez az elkülönülés, ez azt jelenti, hogy azt hiszed, hogy valaki vagy. That's why Ramana Maharishi, and it was long ago in the Vedas also, but he made it alive, gave us this tool, who am I? Ezért adta Ramana Maharshi ezt az eszközt, a ki vagyok én kérdést. Ez benne volt a védákban is, de Ramana tette megint élővé. And the answer is not in the mind. The answer is when you don't regard the mind, when you don't look, listen to your mind. A válasz nem az elmében keresendő, hanem abban, amikor nem tekintesz az elmére. Picit úgy érzem, hogy össze vagyok zavarodva, tehát nem értek semmit. I feel confused, I don't understand anything. Yes, your mind cannot. Igen, az elméd nem tud. Your mind cannot catch it. Nem tudja ezt megragadni. Give it up. Let you not catch. Add fel. Who you are, you see. How can you objectify who you are? Ki vagy? Hogy tudod ezt tárgyasítani? All the rest is a creation coming from who you are. Minden más abból egy teremtésnek az eredménye, ami abból jön, hogy aki valójában vagy. Igen, tulajdonképpen erre irányult a kérdésem, hogy hogyan jön abból egy That szikra was my original révén. question. How this is created from the basic thought, from who I am. So that was my question. How it is? I have no answer. Nincs erre válaszom. Because you see, there is only the self. Mert csak az It's all önvalóban. an illusion to think separating things. Even to speak of creation and the background of creation and all that. It's to make you question. Otherwise, there is nothing like that. Az elkülönülés, a teremtés, a hogyan, ez mind illúzió. The senses Kérdőjelezd meg. see things. The mind create things. Az érzékek Everything is yourself. látnak dolgokat, az elme terem dolgokat, minden te vagy. But this you cannot conceive because the mind is dual. De ezt nem tudod Good, felfogni, bad, mert az elme kettősségekben Birth, gondolkodik. death. Jó, rossz, black, white. születés, halál, fekete, fehér. He lives on comparisons. Összehasonlításokon He lives in time. alapján működik, időben működik. The mind cannot conceive who you are. Az elme nem képes felfogni azt, Leave aki him valójában alone. vagy. Hagyd magára. Leave him alone. He will never have a good answer. You can elaborate some philosophy. Sosem Did lesz not az help elmének you. jó válasza, valamilyen filozófiát kitalálhatsz, de nem fog segíteni. Not help you. Nem fog segíteni. There is always a better philosophy after one you loved it. Ha megszeretsz There's egy always a filozófiát, better lesz one. utána egy jobb. Még egy kérdés jött
ezzel kapcsolatban, hogy tulajdonképpen Vannak én teremtem a világomat, vagy ez is csak illúzió? Do I create my world, or is it an illusion as well? Both. Mindkettő. Both. Mindkettő. Yes, please. Én azt szeretném kérdezni, hogy gondolom sokan szeretnének megvilágosodni, vagy öntudatra ébredni, akik itt vannak, hogy ezért jöttek, de hogy ez azért nem sikerült eddig nekünk, mert hogy ezt elméből szeretnénk, és nem szívből, mert én azt tapasztaltam, hogyha valamit úgy tiszta szívből vágyunk, az általában azonnal sikerül, vagy megvalósul. Many of us are here because we want to be enlightened and we want to realize. Do we fail because we want to do it out of our minds and not out of our hearts? And my experiences in my life is that if I want something really from the very deep of my heart, I will be successful at it. Tehát ez a problémánk, hogy innen akarunk megvilágosodni, és nem Is innen? it the problem that we want to realize through our mind and not through our hearts? I just tried to say from the very beginning that you cannot realize through your mind. Már az elejétől ezt And hangsúlyozom, first hogy of all, you speak for you. hogy ez- And you cannot realize through your mind. The moment you give up your mind, you are yourself plainly. I mean, it reveals itself. az elejétől fogva hangsúlyozom, hogy az elmén keresztül ez nem lehetséges, és neked is személy szerint ezt mondom, hogy az elmén keresztül ez nem lehetséges, hogyha nem ragadod meg az elmét, akkor a maga pusztaságában a önmagad nyilvánvalóvá válik, egyszerűen megtörténik. But it's true that the mind postpones. De az igaz, hogy az elme halogatja come? ezt. It's Hogyan? because you don't demystify the mind. You think that it is real, that this question or this suggestion is real, and that there will be something there. You still have hopes with your mind. Azért történik a halogatás, mert nem demisztifikáltad az elmét, azt hiszed, hogy a kérdés igaz, azt hiszed, hogy van válasz, és vannak reményeid az There is elmével no hope in the kapcsolatban. mind De az elmével nem lehetnek about reményeid self-realization. önmagadra Don't és use feléssel your mind. kapcsolatban. Stop, enter into the movement of the mind. Do it now. Ne Let használd us az see. elmét, és ne menj az elme mozgásaival. Tedd meg most. Like that. Keep quiet like that. Always go back there when you believe you're feeling you are away, which is false. Go back. Maradj Keep csendben. quiet. Bármikor eltávolodást érzel, maradj csendben. Like this you will self-realize. Így fogsz ráébredni önmagadra. Because you are already self-realized. Már eleve ráébredtél önmagadra. Your mind may say it differently. Lehet, hogy az elméd más Who will sugal, believe it? Who will? de ki fog hinni neki? Don't listen. Ne hallgass rá. You have to be radical. Radikálisnak kell lenned. You have to want freedom. You have to be so fed up to
again and again fall into the traps of the mind, you see. You want freedom. Enough. And that gives you the guts to be radical. No. You speak of enlightenment. I don't even listen. You don't know about it. Let me keep quiet. Akarnod kell nagyon erősen a szabadságot, és bele kell fáradnod abba, hogy újra és újra beleesel az elmének a csapdáiba. Ettől jön a bátorság, az igazi vágya szabadság iránt. As much this I am bound is valueless, as much I am free is valueless. You see, you are always yourself. It was an hypnotism. It was an illusion. Értéktelennek kell lennie annak is, hogy szabad vagyok, annak is, hogy kötöttségek alatt vagyok. Mindez halucináció, illúzió, hipnotizáció. Ha megvilágosodásról akar beszélni az elméd, ne figyelj rá. So satsang, to read scriptures, to be in the company of those who are attracted towards realization of the self, gives strength more and more, you see. Yes, it is that I want to realize before I die, so-called die. I want to realize that. A satsang, a szentiratok olvasása, olyanok társaságában lenni, akinek ez a célja, az erőt arra, hogy elérd a felismerést. So develop this persistence, this radicality, this az eltökéltséget, a kitartást, a radikalitást erősítik benned. Not to be washed away as usual by all the thoughts. Hogy ne ragadjanak magukkal, ahogy általában a gondolatok. So don't run after a certain state of your mind. If it comes by itself, welcome. When it goes, well gone. It doesn't mean anything about yourself. Let it be sublime states, silence, which comes and goes, bliss, which comes and goes. Ne hajkurász egy elmállapotot se, legyen az akármilyen finom, a csendnek akármilyen árnyalt, különleges állapota, jön és megy, mulandó. Just be free to glue yourself to a state. Szabadulj meg attól is, hogy egy állapothoz The mind ragaszkodsz. will never show if you are realized or not. Az elme sosem fogja megmutatni, hogy The elérted mind a felismerést vagy sem. will continue its own way. Az elme továbbra is menni fog a maga útján. You will not be more in samadhi or in peace than before. Nem fogsz többet szamádiban lenni, vagy nagyobb békében az elme által. So of course, when you give up concepts which trouble you, you are more peaceful. But I mean, don't expect to have a mind in a certain way. Run for realization. Persze, hogyha feladsz egy koncepciót, amihez nagyon erősen ragaszkodtál, az egy békét hoz, de ne várd, hogy megváltozzon az elméd. Realize yourself. Realize yourself. Don't try to transform anything that you know of yourself. Ismerd fel önmagad, és ne próbálj meg semmin változtatni magaddal kapcsolatban. Azzal kapcsolatban, amit tudsz magadról.
almost 8:30. Okay. 7 minutes to 8:30. 2:23. Because I am in satsang, I want to look at every corner because fire is here. Fire is here. And if I put in words ambient here, and I recognized I have I want something more, but I want to recognize this is I want to something more ambient, or I want just Ambient az a környezet. inkább mondom magyarul, oké? Okay. Szóval szeretnék különbséget tenni a között, hogy ez egy növekedő szeretet az önvaló iránt, vagy pedig szeretnék még többet, még ez olyan, mintha még folytatnám a keresést, vagy tehát, hogy még. I want to make a distinction whether I experience a growing love towards the self, or it is a feeling of searching more and more and more and more and more. Maybe tomorrow you tell again. Holnap tedd fel újra. It will come in a more clear way, maybe. Lehet, hogy tisztább lesz a kérdés. Van egy másik. Szeretném eldobni, amit néha feljön, hogy valami speciálisnak gondolom magam, speciális, szorgalmas tanítvány néha I want to előjön. throw away a concept. Sometimes I think of myself as a very diligent disciple, very special diligent disciple. I would like to drop that. Szeretném ezt But eldobni. do it now? You can do? Yes. Tedd meg Yeah. most. So, who are you now? Ki vagy most? Don't grasp another concept. Who are you then? Ne ragadj meg egy másik koncepciót. Akkor ki vagy?
Hm? Ki? Thank you very much. Köszönöm. Köszönöm. Köszönöm.